Vittel indul. Tisztelettel köszöntöm a 2024. február 29. napjára összehívott képviselőtestület ülésen megjelent képviselőket, intézményvezetőinket, bizottsági tagjainkat. Megállapítom, hogy a képviselőtestület minden tagja az ülésen jelen van. Az ülés összehívása szabályszerűen megtörtént, és megállapítom a képviselőtestület határozatképességét is. Javaslatot teszek a meghívóban szereplő napirend elfogadására, aki egyetért a napirenddel, az kérem készfelnyújtással szavazzunk. 7 igennel elfogadtuk, köszönöm szépen. Első napirendi pont, javaslat a településkép védelméről és alakításáról szóló 14/2019-es önkormányzati rendelet módosítására. Előterjesztő jegyző úr, átadom a szót. Köszönöm szépen, polgármester asszony, tisztelt képviselőtestület, tisztelt vendégek! Az anyag kiküldésre került, azonban az azzal szereplőekkel ellentétben módosító javaslatot szeretnék benyújtani. Korábban írásban meg is kapták a testület, illetve a bizottság tagjai. Az apropója pedig az, hogy egy törvényességi felhívás is érkezett a tárgyba az anyag kiküldését követően. Ezeknek a figyelembevételével készült egy rendeletmódosítás tervezet, viszont ezt a tervezetet előzetes szakmai véleményezésre, mivel mégis olyan hatáskört érint, meg kell küldeni az állami főépítésznek, a Heves megyei kormányhivatal részére, így első körben egy határozati javaslat keretében teszek rá javaslatot, hogy ezzel a tartalommal a későbbiekben születhessen egy rendeletmódosítás, és a határozati javaslat mellékletét képezni ez a jövőbeni rendeletmódosítás tervezet, amit majd a szakmai véleményezés követően kellene a testületnek megalkotnia. Köszönöm szépen. Köszönöm szépen. Kérdés észrevétel ezzel kapcsolatban van-e? Ha nincs, akkor kérem szavazzunk. Aki egyetért a rendelettervezet elfogadásával, az készfelnyújtásra szavazunk, 7 igennel elfogadjuk. Köszönöm szépen. Második napi rendi pont, javaslat Nagyéd Nagyközségi Önkormányzata 2024 évi közbeszerzési tervének a jóváhagyására. Előterjesztő a polgármester. Az előterjesztéseket a testület megkapta. Minden évben kötelező közbeszerzési tervet készítenünk. A közbeszerzési terv nyilvános. Természetesen a tervben szereplő adatokat vagy fejlesztéseket nem kötelező végrehajtani, illetve évközben is keletkezhetnek olyan fejlesztések, ami közbeszerzés kötelessé válnak. Jelen pillanatban ebben az évben az önkormányzat, illetve a képviselőtestület a költségvetés elfogadás után nem tervez közbeszerzési értékhatárt elérő és azt meghaladó fejlesztést. Tehát javaslom elfogadásra a közbeszerzési tervet úgy, hogy az idén nem tervezünk közbeszerzést. Nem tudom, hogy kérdés észrevétel ezzel kapcsolatban van-e. Amennyiben nincs, akkor javaslom elfogadásra, kérem készfelnyújtással szavazzunk. 7 igennel elfogadtuk, köszönöm szépen. Harmadik napi rendi pont, javaslat Nagyéden X-út felújítás kivitelezőjének a kiválasztásával. Előterjesztő a polgármester. Anyagot a képviselőtestület megkapta. 2024 évi költségvetési rendeletben saját erős fejlesztésként, beruházásként már döntöttünk a fejlesztésről. Bekértük az árajánlatokat, 4 cég adott árajánlatot. A legjobb árajánlatot az Erősút Kft. Hozta, nettó 4.271.400 forinttal, ez bruttó 5.424.678 forint. És a határozati javaslatban szerepel, hogy miután a legjobb ajánlatot az Erősút Kft. Adta, hogy mi őt javasoljuk kivitelezőnek ennek a fejlesztésnek a kapcsán. Aki ezzel egyetért, vagy kérdés észrevétel van-e? Ha nincs és egyetértünk, akkor készfelnyújtással kérem szavazzunk. Köszönöm szépen. Negyedik napi rendi pont, Móricz Zsigmond útfelújítás kivitelezőjének a kiválasztása. A Móricz Zsigmond út önerős felújításáról is döntöttünk a 2024-es költségvetési rendeletben saját erős beruházásként. Itt az előterjesztésben összevontuk a Móricz utat, illetve a Móricz közt érintő fejlesztéseket.
Külön kell a 3 fejlesztésről szavaznunk, de ebbe bekerült most a Móricz útnak a felújítása, bekerült a Móricz-Zsigmond köz felújítása és a Móricz-Zsigmond úton 10 férőhelyes parkoló kialakítása. Amit tudni kell, a Móricz út, ez önkormányzati tulajdonú út, a Szent Tunika bejáratát fogja jelenteni az út egyébként, és tehát nem csak az ott élőknek nagyon fontos és hosszú, én úgy gondolom, hogy lassan évtizedek óta várnak az útfejlesztésre, hanem a Szent Tunika, a klinikára érkező betegforgalom miatt is most már elengedhetetlen ennek az útnak a felújítása. Itt az erős út adta a legjobb ajánlatot, 12.285.408 forint bruttó összeggel. A Móricz-Zsigmond köznél szintén 4 ajánlat érkezett be. Itt is az erős út ajánlata a legjobb. Itt alig van eltérés az erős út és a Hedó Kft. Árajánlatok között, illetve elég közel vannak egymáshoz ezek a nagy cégek az árajánlatokban. A Móricz-Zsigmond közről annyit szeretnék elmondani, hogy ennek a felújítása csak akkor indulhat, hogyha vagyonrendezési eljárás lezárult. Ugye ezt mostani információ, hogy tudjuk végül, hogy a Móricz köz valamilyen oknál fogva annak idején a Szőlőskert Zrt. FA felszámolásakor a Szőlőskert Zrt. FA nevén maradt, aki jogutód nélkül megszűnt. Most körülbelül egy hónappal ezelőtt tudtuk meg azt, hogy a CIP Bank, aki annak idején a tartozásai miatt a felszámolásban részt vett a RT-vel kapcsolatban, ők lemondtak erről a közről, tehát már be is nyújtották a földhivatal felé, hogy ők nem kívánnak ezzel a közzel, semmi nemű tervük nincs. Tehát megindulhatott, és most már meg is indult az önkormányzat ügyvédje, megindította a földhivatalnál a vagyonrendezési eljárást. Bízunk benne, hogy 1-2 hónapon belül ez az ígérvény. Ez a 116 méter hosszú útszakasz az önkormányzat tulajdonába kerül, és akkor, amikor ez megtörténik, akkor fogjuk tudni az utat megcsinálni, mert ugye idegen vagyonon lehetne fejlesztést végezni, de ha idegen vagyonon fejleszt az önkormányzat, akkor kell egy megállapodás a tulajdonos és az önkormányzat között, most viszont nincs tulajdonos. Tehát muszáj kivárnunk, és éppen ezért a Móricz közben élőktől türelmet is kérek, éppen ezért is levélben is megkeressük őket a döntés után, hogy döntöttünk róla, megvan a kivitelező, csak arra vár a képviselőtestület, hogy megkapjuk a tulajdonjogot az önkormányzat részére. A Móricz-Zsigmond úton lévő 10 férőhelyes parkoló kialakítása pedig itt végül is itt már megtörtént a parkolónak a kialakítása, csupán aszfaltozni kell. A parkolók alapjának a kialakítását, tehát a csatorna zárt átétele, a belvízzel vezető ároknak a lezárását a professzor úrék elvégezték saját költségükön, tehát ez nem a falu költsége volt, nekünk az aszfaltozás maradt, és ennek a költsége bruttó 1.244.600 forint. Sikerült azt elérnünk a költségvetésben, mind a Mikszáth útra, mind a Móricz útra egy magasabb összeggel volt a költségvetésbe tervezve. Ezt a beérkezett árajánlatok alapján lejjebb tudtuk húzni, és éppen ezért az itt megtakarított összeg fog fedezetet nyújtani a Móricz közre és a Móricz úti parkolóra is. Tehát nem igényel plusz forrást a tartalékaink terhére ez a fejlesztés. Nem tudom, hogy van-e kérdés, észrevétel. Akkor a Móricz közzel megvárjuk a Móricz utat is, vagy először a Móricz út is? Vagy egyszerre a kettőt, vagy hogy csináljuk? Én igazándiból... Nem volna egyszerűbb, vagy célszerűbb, ha össze... Szerintem rá tudunk menni a Móricz közzel. Tehát igen, a parkoló és az út az nagyon jó, hogy együtt tud mozogni, mert az egybe lesz aszfaltozva. A közt rá tudjuk kapcsolni egy későbbi, 1-2 hónap múlvai rácsatlakozással. Hát a földhivatalban nem tudjuk, hogy tudjuk sürgetni, de... És akkor a Mikszáth és a Móricz az egyszerre egy etapban lenne? Én most úgy gondolnám, hogy ha felvonul a kivitelező, akkor, és ráadásul így, hogy az erős út viszi el ezeket a fejlesztéseket, ha már itt van a gépparkkal, akkor meg tudnád csinálni most
a Mixát utat, a Móricz utat, a parkolót. Egyelőre ennyi. Igen, mert ugye jelezték a professzorok is, hogy a Szentgyőnek a minden jelzőt le tudnánk nyár elején. Az miatt ne várjunk. És ezért ne várjunk. Ha már döntés születik, akkor később földhivatalra kell várni. Azért, hogy ezt a 100 métert vitatják. Jó, de azért addig megcsináljuk. Persze. A köznek egyébként ilyen előkészítés kell, mert ott elég. Ott lesz benne van az ajánlatban. Egy másodperc. Benne van az ajánlatban. A köznek is. Mindenkinek, hogy a közben mi a műszaki tartalom. Móricz Zsigmond köz, egy kétoldali patkanyes és 1 méter szélességben a kikerülő anyag járműre rakása, elszállítása, meglévő egyenetlen aszfaltburkolat hidegmarása, tehát felmarja. A felmart anyag profilozási szükség szerint kőpotlással tömörítése, aszfaltkopó réteg készítése, az AC11-es 50/70-es kopóaszfalt keverék, ez 5 cm vastagságban, és fél-fél méter szélességben zuzalékos patka készítés 5 cm vastagságban. Tehát ez most úgy néz ki, hogy a Móricz köz 3 méter szélességű ugye az aszfaltburkolat, és ehhez kerül még 50-50 cm patka, tehát ez egy 4 méter szélesség lesz. És teljesen be is takarjuk a közt. Igen? Hogy ugye úgy szerepel a határozati javaslatban is, hogy pont erre a Móricz közre a vagyonrendezési eljárás eredményes lefolytatásának a feltételéhez van kötve, az árajánlat jelenlegi elfogadása, és akkor a szerződésszerű előkészítés is ehhez a feltételhez kötni a valós kivitelezésnek a teljesítését. Tehát a mostani döntés eredményeképp tartaná így a árajánlatot. A árajánlatot benyújtó valamennyi közülük, és akkor ez egy későbbi hatály. Tehát feltételhez van kötve, hogy előtte ez a vagyonrendezési eljárás eredményesen lefolytatásra kerüljön. Tehát az árat tartani kell. Jó? Ha nincs kérdés, akkor feltenném egyenként szavazásra. Nagyréde Nagyközség önkormányzatának képviselőtestülete a nagyrédei Móricz Zsigmond út felújítása és közterületi parkoló kialakítása mellett dönt a kapcsolódó kivitelezési munkák megrendelésével. Nagyréde Nagyközség önkormányzatának képviselőtestülete a nagyrédei Móricz Zsigmond út felújítására beérkezett árajánlatok közül az Erős út ajánlatát fogadja el, és egyúttal megrendeli a kivitelezési munkák elvégzését bruttó 12.285.408 forint vállalkozási kivitelezési díj elmében. Ez az első, amiről szavaznunk kell. Aki ezzel egyetért, kérem kézfelnyújtással szavazzon. 7 igennel elfogadtuk. Második. Nagyréde Nagyközség önkormányzatának képviselőtestülete a nagyrédei Móricz Zsigmond út 10 férőhelyes parkoló kialakítására beérkezett árajánlatok közül az Erős út Kft. Árajánlatát fogadja, és egyúttal megrendeli a kivitelezési munkák elvégzését bruttó 1.244.600 forint vállalkozási díj ellenében. Kérem, aki egyetért szavazzunk. 7 igennel elfogadtunk. Következő Nagyréde Nagyközség önkormányzatának képviselőtestülete a nagyrédei Móricz Zsigmond köz felújítására beérkezett árajánlatok közül az Erős út Kft. Ajánlatot fogadja el, és egyúttal megrendeli a kivitelezési munkák elvégzését bruttó 5.480.304 forint vállalkozási díj ellenében, és feltételhez kötötten, hiszen akkor és amennyiben, hogyha a vagyonrendezési eljárás lezajlik, és a köz az önkormányzat tulajdonába kerül. Kérem, kézfelnyújtással szavazzunk, ha elfogadjuk, 7 igennel elfogadtuk. Köszönöm szépen! Ötös napirendi javaslat a Molnár József közösségi színtér nyilászárójának cseréjére, kivitelező kiválasztására. Itt jelen pillanatban csak a nyilászáró cseréről beszélhetünk. A mozé rendbetételét, mozéépület résznek a rendbetételét a képviselőtestület a költségvetés elfogadásakor hátrébb húzta, tekintettel arra, hogy olyan mértékű anyagi igénye van az épület további sorsának, hogy most jelen pillanatban nem látjuk rá a forrást, illetve
az épület funkciójáról is, épületrész funkciójáról is gondoskodnunk kell. Azóta beszéltem a tervező asszonnyal is, aki foglalkozik ennek az épületrésznek a lehetséges további sorsával, és nagy valószínűség szerint ott telek bontást is végre kell majd hajtanunk, mielőtt bármit csinálunk, mert meg kell osztanunk majd a telket, hogy a művelődési ház és a mozi ne egy helyrajzi számon szerepeljön. Ez sem lesz egy túl egyszerű folyamat, de mindenképpen látnunk kell majd a további funkcióját az épületrésznek, ahogy erről beszéltünk korábban, hogy ezt a faluval meg kell konzultálnunk, hogy mi legyen a mozi épülettel, felújításra kerüljön, elbontsuk, valami mást találjunk ki. Tehát ez tényleg azt gondolom, hogy egy nagyobb gondolkodást igényel, de tekintettel arra, hogy az árak végtelenül elszabadultak, az energiaárak, és a moziban abszolút piaci árat és a legmagasabb árat fizetjük a gáz után, ezért nagyon fontos, hogy legalább a nyílászáró cserét végrehajtsuk az épületen. És erre vonatkozóan 3 áraján érkezett be a nyílászáró cserére, a szaki ablak BT adta a legjobb ajánlatot, a referenciája van Nagyrédén tavaly az óvodában. Ő végezte a nyílászáró cserét, azt gondolom, hogy bőven 100% feletti minőségben, tehát mindenképpen én úgy gondolom, hogy olyan munkát tett már le az asztalra, hogy én örülök, hogy az legjobb ajánlat őtőle érkezett meg. Kérdés észrevétel ezzel kapcsolatban van-e? Ha nem, akkor kérem szavazzunk, aki elfogadja, az készfelnyújtással szavazzon, 7 igennel elfogadtuk. Valószínűséggel a kivitelező március 16-a után, március közepe végén, április elején felvonul. Hát a bál után. A bál után, a vadászbál után már mi arra készülünk, hogy átadnánk a területet, és akkor induljunk. Ugye itt meg kell rendelni az ablakot, le kell gyártatni, egyedi méretes ablakokról, ajtókról beszélünk mindegyiknek, minden ablak esetében, tehát ezeket meg kell rendelni, és utána pedig fel kell vonulni és kicserélni. Fontos volt, azt hiszem, hogy az kitétel nem lesz szigetelve egyelőre. Az épület nem lesz szigetelve egyelőre. De annak a helyére rakják vissza, amit most tudják. Igen, következő lépésben érdemes elgondolkodni, hogy ugyanúgy, ahogy olvasva az óvodának a födényhő szigetelését megoldottuk, hogy a padlásra kőzetgyapotot tettünk. El kell gondolkodni rajta, hogy a műházra is kellene. Mindenféleképpen energetikai a következő 5 évben valahogy sorolja, hogy mindenféle kemény legyen. Tehát a fűtéskor szerint... Az persze. Itt sem a falvák vastagságon van gond, hanem a fölfelé állom. Persze. Ott neki. Igen, egyébként akár álmennyezet kialakításán, akár... Hát ez majd... Ez majd a szakemberek, energetikai szakemberek akkor, amikor eljön az ideje, de az biztos, hogy a következő 5 éves ciklusnak ez egy fontos eleme. Mert a művelődési háznak üzemelnie kell, ráadásul prosperál, tehát nagyon-nagyon látogatott és sok rendezvényt bonyolít. Tehát nem egy halott házról beszélünk, hanem egy nagyon élő és pozáló házról. Csak hát az energiaárakat megbírnunk kellene. Jó, akkor ezt megszavaztuk, köszönöm szépen. Következő napirend javaslat Nagyrédei Kastélyogoda parkoló... Ezt nem szavaztuk, szakjablakot nem szavaztuk. Még nem. Én kérek elnézést. Akkor aki egyetért azzal, hogy a művelődési ház nyilászárójai kicserélésénél a szakjablak BT legyen a kivitelezve, az készfelnyújtással szavazzunk. 7 igennel elfogadtuk, köszönöm szépen. Javaslat Nagyréde Kastélyogoda udvarának térkövezésére és kivitelező kiválasztására. 3 árajánlat érkezett. Költségvetésben már elfogadtuk ennek a udvar 100 négyzetméteres térkörezését. Ugye tavaly évben az épületről el kellett vezetni a vizet, és éppen ezért felbontottuk az egyébként is sérült aszfaltburkolatot, és ezt kell most újra burkolnunk, és a költségvetés elfogadásakor a képviselőtestület úgy döntött, hogy térköves burkolat mellett maradjunk.
Erre a beérkezett árajánlat az Erősút Kft-től 2.609.850 forint bruttó összegben adott be árajánlatot. Ez az összeg a költségvetésben az óvodának a fejlesztési során rendelkezésre áll. Van egy kérdés észrevétel ezzel kapcsolatban. Hozzáteszem, hogy ezzel a térkövezéssel nagyjából az óvoda felújítása befejeződik. Tehát ez talán az utolsó után. Még egyszer egy parkolóra visszatérhetünk. Egy dolgozói parkolóra, ugye az már többször volt, több éven keresztül volt téma a képviselőtestületben, de mindig attól vesszük el a forrást, de előbb-utóbb arra is sort kell keríteni, hogy ez megoldódjon, az egy néhány milliós tétel lesz. Az már egy sokkal kisebb volumenű fejlesztés, mint az óvoda felújítása volt a tavalyi évben. Azért az egy nagy falak volt. Felteszem szavazás, hogy aki egyetért azzal, hogy a óvoda udvar 100 négyzetméteren történő térkövezésére az Erősút Kft. Ajánlatát fogadjuk el, azt kérem készfeljutással szavazzunk. 7 igennel elfogadtuk, köszönöm szépen. 7. napirendi pont javasolt Zagyva környéki települési szilárd hulladék gazdálkodás fejlesztési társulás működésével kapcsolatos előterjesztések megtárgyalására. Az előterjesztéseket és határozati javaslatot megkapta a képviselőtestület. Javaslom elfogadásra a Zagyva környéki társulásnak az előterjesztését, és most szeretném tájékoztatni a testületet, hogy holnap lesz ülés a Zagyva környéki társulásnak, és oda Szabad Csaba képviselő urat kértem meg, hogy önkormányzatunkat képviselje, és ő megbízással részt fog venni a szavazáson. Én javaslom elfogadni egyben a Zagyva környéki szilárd hulladék gazdálkodás fejlesztési társulás előterjesztéseit, ha így megtehetjük. Természetesen az előterjeszt egyenként fogjuk a jegyzőkönyvben szerepeltetni határozatokat. Igen, és a határozatokat holnap már képviselő elviszi az ülésre. Jó, és akkor azt szerint kell szavazni igennel. Aki egyetért, azt kérem készfelnyújtással szavazzunk. 7 igennel elfogadtuk, köszönöm szépen. Javaslat 60 és környéke települési szilárd hulladék gazdálkodás fejlesztési társulás működésével kapcsolatos előterjesztések megtárgyalására. Szintén a képviselőtestület megkapta az előterjesztéseket. Itt is javasolnék egy egybeszavazást. Ennek a társulásnak is holnap lesz ugyanott kerekhalasztal az ülés. Szintén Szabad képviselő úr fog képviselni az önkormányzat nevében a ülésen. Javaslom, hogy fogadjuk el a 60 és környéke települési szilárd hulladék gazdálkodás fejlesztési társulás működésével kapcsolatos előterjesztéseket. Aki egyetért, azt kérem készfelnyújtással szavazzunk. 7 igennel elfogadtuk, köszönöm. 9. napirend tájékoztató a vagyonnyilatkozat tételi kötelezettség teljesítéséről, előterjesztő a pénzügyi ellenőrző bizottság elnöke. Átadom a szót, elnök úr. Köszönöm szépen. A 2024-es vagyonnyilatkozatokat minden képviselő és minden külsős képviselő is határidőre szabály szerint leadta, időpontra, úgyhogy javaslom elfogadásra az képviselőtestületben. Köszönöm szépen. Jó, erről nem kell szavaznunk. Tájékoztató volt, szavazhatatlan, mert ugye tájékoztatót elfogadja, és annyi kötöttség van jövőre, ugyanúgy a testületi ülésre be kell erről számolni a elnökének. Akkor szavazunk arra, hogy elfogadjuk a tájékoztatót, és jövőre szintén meg kell tenni ezt az eljárást. Aki ezzel egyetért, kérem készfelnyújtással szavazunk. 7 igennel elfogadtuk. Köszönöm szépen. Egyebek kérdések és észrevételek. Itt én szeretnénk tájékoztatni a képviselőtestületet néhány dologról, mielőtt átadom a szót a képviselőtestületnek. A testület döntött a korábbiakban a körzeti megbízott túlszolgálatával kapcsolatban. Márciusban megkezdi a szolgálat teljesítését, márciusban 2 hétvégén fog 6 óra hosszát teljesíteni. A kérésem az volt, hogy, illetve a megállapodásunk az, hogy minden hónapban egyeztetünk az időpontokról, hogy mikor teljesíti a szolgálatot. Ugye erre 500 000 forintot már átutaltunk a rendőrkapitányság részére, és akkor ez a munka most elkezdődött. Kaptunk egy megkeresést az Életháló Szociális és Köznevelési Ellátó
és intézményrendszertől népkonyhával kapcsolatban. Ez már egyszer korábban évekkel ezelőtt volt téma a népkonyha Nagylédén. Akkor az akkor regnáló képviselőtestület úgy gondolt, hogy nem kíván ebben a lehetőségben részt vállalni. Ezt a népkonyhával kapcsolatos tájékoztatót én átküldtem a képviselőtestületnek. Ezt egyelőre csak javasolnám, hogy gondolkodjunk rajta. Ami kérelem van a népkonyha részéről, ez naponta egyszeri, egyfogásos melegételt jelent. Nincsen jövedelmi viszonyhoz kötve, nincsen életkorhoz kötve. Az önkormányzat felé az a kérés, hogy helyiséget kellene biztosítanunk, illetve mivel hogy népkonyha, ezért asztalt, illetve széket is biztosítanunk kell, vagy padot, és a helység, amit rendelkezésre adunk erre a minden nap 2 óra hosszás népkonyhai szolgálatnál, hogy legyen WC, tehát férfi és női WC az épületben. Igen, elviteles az étel, tehát itt is van, a lehetőség megvan rá, ezért kell biztosítani az asztalcéket, illetve mindazt, amit az ellenőrző hatóság, mert természetesen kijön a népegészségügyi szolgálat és megnézi az épületet, ha úgy döntünk, hogy népkonyha üzemeltetésbe vagy üzemeltetést segítünk. De általában az információink szerint az az, hogy miután egyszer használatos dobozokban hozzák kezét, tehát elviszik az emberek, nem maradnak itt. Utána kérdeztem környező települések polgármestereinél. Engem meglepett, hogy szinte minden településen a környéken ott van a népkonyha, és nagy az igény. Sokan mennek, olyanok is mennek, akik tekintettel arra, hogy egyáltalán nincsen megkötés az igénybevételre, csupán a tajkártyát kell bemutatni. Tehát tényleg mindenféle, a település minden szegmense megérkezik a többi településnél. Én egyelőre csak azt kérem a képviselőtestület, hogy gondolkodjunk rajta, nagyon szívesen eljönnek, tájékoztatnak bennünket ez a szolgáltató, hogy ez mivel jár. Én pár évvel ezelőtt azt mondtam, hogy szerintem nem rossz gondolat, nem tudom, hogy Nagyvédén lenne igény. Én annyit kérdeztem a szolgáltatót, hogy ha és nem működik, akkor mi történik. Mi ez a létszám, amit ő működhetett? Hát ők már 10 emberért is kijönnek. És ez mindig előre egy hétre le kell nekik adni, hogy például ti már ezen a héten 10 ember kérnék szerint, vagy jövő héten az úgy néz ki, hogy kell, hogy legyen itt abban a 2 vagy 3 óra hosszában egy ember, akinek megbízási szerződést köt a népkonyhával, azért ő díjazást kap. Népkonyhától? Igen, nem az önkormányzattól, nem, tehát a népkonyhától, és akkor ő az, aki mindig fölméri, hogy következő napra mi az igény. És nem kötelező minden nap élni a lehetőséggel, viszont azt mondják ezek a szakemberek, hogy ő tapasztalatuk szerint tud olyan segítséget adni ez az ennivaló, hogy esetleg hazaviszik, lehet, hogy fel kell egy kicsit javítani, lehet, hogy kicsit csinálni kell valamit, de mégiscsak meleg étel, illetve sok olyan van másik településeken, ahol egyedül élőknek sokkal egyszerűbb, hogy bejönnek, elviszik, és nem kell egy emberre magukra főzni. Tehát, hogy van rá igény. Mi ennek konkrétan a célja? Étkeztetésbiztosítás vagy szociális alapon? Nincs megkötve, tehát bárki, akár én is mehetek, és én is kapok egy ételt. Gondolom és ezért hasonló logikát kéne. Köszönöm a kérdést a polgármester úr. Polgármester asszonnyal is beszéltünk, és jeleztem is neki, nekem kettős érzésem van ezzel kapcsolatban. Egyik, mivel nem szociális alapú ez az ellátás, ezért olyanok is előtérbe kerülhetnek, akik rejtettem, tehát látás problémával bírnak és nem vállalják. Ebből a szempontból szerintem jó. Nem tartom rossznak, egy próbát mindenképpen neki. Nyilván az én szívem az saját magunkhoz húz, nálunk ugye egyértelműen szociális ellátás, tehát szociális alapon biztosítjuk a szociális étkeztetést, a rendelet szerint a 70 év felettieknek elsősorban, és ők fizetnek érte. És persze bennem van az a félsz, hogyha beindul ez az ellátás, akkor azok, akik jelenleg most a mi
látókörünkben vannak, esetleg átpártolnak, és a szociális étkeztetést nem fogják igénybe venni. Igen. Ez a kettő dolog van benne. Mondjuk itt kiszállítás nincs, tehát olyan... Ide kell jönni. Ide kell jönni, fel kell vállalni. Igen. Nálatok sok kiszállítás van? Nálunk, tessék? Nálatok csak kiszállítás? Nem. Van kiszállítás, helyben étkezés, meg elviteles módon történik a szociális étkezés. Igen, erről beszéltünk. Benne van a pakliba az is, hogy azért ezt felvállalni nagyon kínos az embereknek, hogy most megyek egy ingyen ebédért. Igen. Viszont tényleg már beszéltünk arról, hogy vannak olyan családok, nagy családok, ahol gyerekek éheznek. És lehet, hogy ő nekik még ez van. Ezzel a szempontból viszont igen. Igen. És szerintem azzal egyetértek, a polgármester asszony azt javasolta, hogy próbáljuk ki, meg lehet látni azt, hogy mekkora az igény, mennyire jönnek elő, és legfeljebb nem tudom, kell-e szerződést kötni, a szerződést kell-e határozott vagy határozatlan idő. Én javasolnék egy határozott időtartamra történő szerződéskötést, nem tudom, egy fél évet esetleg, és akkor onnan már le lehet szűrni, hogy mernek-e, felvállalják-e, van-e igényre. Én úgy gondolom, hogy ha ezt meghirdetjük, vagy köztudattá válik, biztos, hogy lesz rá igény. Lesz. Biztos. 100%. 1000%. De most a kérdés az, hogy 80 vagy 10, vagy lesznek rá 40-en. Most itt a kérdés az. Nekünk nincs költségünk ezzel. Tehát nekünk a helységet kell biztosítanunk, ez azt jelenti, hogy nagyjából egy déltől 2 óra hosszáig. Ez a műfáznál valahol? Ez a művelődési ház, igen, a kávézóra van. Nincs semmi más. Csak ez költsége, akkor üteni kell, a villany, felkapcsolják, vizet használjuk. Igen. Tehát mi egyébként gondoltunk az üresen álló KMV-s, volt KMV-s irodára is. Ott az a baj, hogy ott csak egy WC van, tehát ott a férfi és női mozdót nem tudjuk elkülöníteni, hogy ez egy kicsit intimebb lett volna. Igen. Hogy mégsem a művelődési házba kell délből venni az ennivalóért. De nem tudunk más helyet mondani, ahol esetleg le is tud ülni. Egyébként ez a szolgáltató, amikor nálam járt, akkor azt mondta, hogy azért is érdekes ez, mert bejönnek az emberek, és mivel személyesen kell megjelenni, óhatatlanul beszélgetnek. És bekerülnek a látókörünkbe. Tehát abban a szociális hálóba be tud kerülni, hogy lehet, hogy mi nem is tudunk róla, hogy neki gondja van. De ezzel, hogy megérkezik, megjelenik, a látókörünkbe kerül, hogy esetleg segítségre szorul. De azt mondták, hogy tényleg van olyan család, aki iskolában nem tudja etetni a gyerekét, mert drága az iskolai étkeztetés, és eljön inkább az apuka vagy anyuka, elvisz 1 vagy 2 adag ételt, és akkor abból otthon már ő valamit vacsorát. Egy ember egyet? Vagy egy ember egyet. Tajkártyával megy, de azt mondták, hogy ugye tekintettel arra, hogy nem lehet pontosan kiszámolni az adagot minden nap. Tehát ami marad, ők azért nem jönnek vissza. Azt rá szokták bízni az ő általuk megbízott emberre, hogy segítsen annak, akinek tud. Az önhatóság, ezt intézik ők? Minden. Például az ANTS, mert az így Badellárba elhozza, ott egyszer használatos volt, tehát kiszerelve hozzá. Oké, csak kiszerelve mondod, hogy megmarad, azt meg mit csinál vele, megvan. Az ő általuk... Ez veszélyes hulladék a ételmaradék. Nincs maradék. Az ő általuk megbízott személy az rédeinek kell lenni, vagy ők adják? Ők javasolnák a rédeit. Én is. Javasolnák a rédei szemét azért, mert helyismerete is van. Körülbelül 30 000 forintos havi díjat tudnak ezért a napi 2 óra szolgálatért. Ugye mosogatás nincs. És ez csak hétköznapon? Ez hétfőtől péntekig. De ehhez mindenképpen testületi döntés kell. Tehát ezt márciusra tudjuk behozni akkor egy előterjesztés formájában, mert kell egy képviselőtestületi hozzájárulás a megállapodás megkötésére. Tehát van időnk erről még gondolkodni, vagy beszélgetni róla, vagy felmérni az ismeretségi körben. Ugye azt mondta, hogy ez nem, tehát annyiban is más a mi szociális étkezésünk, hogy a mi ellátottaink kapnak levest, másodikat, itt viszont csak egy. Tehát vagy egy leves,
vagy egy főzelék, Egy főig. vagy egy tészta, tehát egy. Hát én egyébként szkeptikus vagyok ebben, ismerve itt a nagyidei lakosokat, tehát mint a Szociális Bizottság elnöke, tehát látjuk azt, a Szociális Bizottsági tagoknak mondom, hogy milyen keresettel rendelkező emberek adnak be igényt. Éppen ezért gondolom, hogy És én pontosan ezt mondom, hogy szerintem nem lesz rá igény. Tehát nem lesz. Lehet, hogy lesz 3 ember vagy 4 ember, de az meg már nekik nem biztos, hogy jó. Nem fogja fölvállalni azt, hogy szemtől szembe én jövök a kajáj, és akkor azt mondom, hogy én most jövök, meg te is jössz, meg a másik. Egyébként ők javasolták például azt, és ez engem egy kicsit furcsán éreztem tőle magamat, hogy ők tényleg azt javasolják, hogy menjenek be akár intézményvezetők, akár hivatali dolgozók, és élhetünk a lehetőséggel az étel elfogyasztásával vagy elvitelével, és ez is egy próba, illetve egy minőségi... A falu lakosai látják, hogy bejárnak az önkormányzatba. Meg mi is látjuk, hogy visszafizetnek meg az emberekkel. Légkonyhára megy. én szerintem sok olyan ember van, akik nem is gondolunk, hogy milyen rossz körülmények. És itt akiknek család van, meg nagy család van, szerintem biztos, hogy lesz rá igény. Én legalábbis így gondolom. És egy próbát menni. És amit mondom, amikor, hogy egy ilyen szűkített szerződést, ha lehet. Itt a helységnek a leglét az lesz egy megkérdője, hogy hol. Csak az, nincs több lány. És szerintem fel fogják vállalni, mert hogyha ő bement, akkor így miért nem mennek be? Meg pont abból adódóan ugye, hogy pont látva, hogy kik milyen anyagi helyzettel kérnek például a tűzifát. Pontosan. De tudod milyen? Milyen magas. 150-180 ezer forintosak vannak. Vagy még nagyobb. Meg az, hogy a Dunándából nem fog lejönni egy dolog. Ide le kell, tehát itt nincs kiszállítás. Azért nem fog lejönni. Még nekem az a meglátásom, hogyha a nyári szünetben ez ugye a gyerekek szempontjából ez az érdekes. Igen, meg ugye sok gyerek csak az iskolában eszik, vagy az óvodában. Sok van ilyen. Amikről tényleg titkoltam, vagy csak nagyon keveset esznek. És lehet, hogy a nyári szünet alatt, ha erre az időszakra tervezitek, vagy fogadjátok el, akkor viszont kijönnek ezek a problémák. Próbáltam utána nézni ezután, a közösség után nagyon kevés infót találtam, megmondom őszintén, de azt tudom, hogy csak felnőttek. 18 év felettiek. Tehát azt nem tudom viszont, hogy a tajszámok, hogy gyerekeknek elvihetnek el. Tehát majd ezeket kell... De elviszi a szülő a saját tajszámával. Hogy egy adagot csak egy tajszámmal gondolom. Igen, csak a szülő dolgozik a gyerekes család. Igen. Szóval majd ezeket... Amíg a minőséggel kapcsolatban múltkor említettél valamit, hogy ez az étel, hogy milyen? Aztán tudjuk. Ezzel kapcsolatban nem tudok nyilatkozni, hogy milyen. Vámos Györgyön, hogy volt? Igen, volt Vámos Györgyön. Nem, van is Vámos Györgyön. Van? Van, ez üzemel. Akkor nem te mondtad? Nem, én nem. A minőséggel kapcsolatban. Ja, nem tudok ezzel kapcsolatban. Egyébként a népkonyha szolgáltatásától függetlenül szönidőben biztosította halmozott a hátrányos vagy a hátrányos helyzetű tanulóknak az ingyenes szülői étkeztetését. Erre az elmúlt években nem volt igény. A gyermekeknek a szünidőben történő ellátása, hogyha valaki valóban rászoruló, azt a gyermekvédelmi törvény, mint rendszeres gyermekvédelmi kedvezmény körébe tartozó jogosultság alapon meg tudja oldani az ellátást. Sőt, szükségszerű. Itt ugye a szülőtől egy bejelentés kell, hogy a kiskorú gyermek vonatkozásában a szülői étkeztetést kéri. Tehát ugye ez a 18 év alattiakra, vagy pedig ha egyedi esetben 25 év alatti, de még nappali tagozatra jár, az rájuk élhet. Ezt meg lehetne akkor úgy, hogy ők mikor majd odáig jutunk, hogy megállapodásán, akkor például azt, hogy a nyári szünetben a gyerekek, akik rászorulnak. A törvény úgy szól, hogy 18 év feletti. Tehát helyben fogyasztással napi egyszeri egytálmelegételt biztosít azoknak a 18 év feletti szociálisan rászorult személynek, de ezt senki nem ellenez, akik más étkezési formát nem vesznek igénybe. Tehát szociális étkezést akkor nem lehet. Igen, mert hát, hogy nálatok eszik, vagy? Hát igen, ha nálunk eszik, vagy ha ott eszik, akkor nálunk nem lehet. Ugye tajalapú nyilvántartásuk van nekik is, és rögtön ütközés van. Igen, mert aláírásukkal kell igazolni a napi fogyasztás, és ugye ezt jelenteni kell a kenyszí rendszerben, és rögtön össze is ér. Ha ugyanazzal a tajszámmal
valaki kétszer érkezik meg. Mindenféleképpen szerintem beszélni kell róla. Az egy kicsit furcsa nekem, hogy semmilyen szociális ellenőrzési háttér nincs, hogy ki az, aki rászorul, ki az, aki nem. Ez kicsit olyan furcsa. Ez ki finanszíroz egyébként? Én ugyanez nekem a adó. Egyébként ez egy valami, nem tudom megmondani, melyik egyházhoz tartozó szervezet, aki csinál, de nem katolikus, nem református. Nem is olyan üdvacserek. Ennek? Igen, aha. Tehát ez minden megyében más és más egyébként? Nem. Igen, ez egy központi, igen, de most nem jut eszembe az egyházak a neve, akikhez tartozunk és nem tudom, az nem nézni. De ez lényegtelen is egyébként, csak hogy a finanszírozását. Leghamarabb akkor csak áprilisban, ha jövő hónapban talán már elfogadjuk, akkor is ez csak április-májustól indulhat körülbelül. Meg hát találunk el egy embert, aki ezt bevállalna, hogyha arról van szó. Mert ugye itt nem csak a étel kiosztása a lényeges, hanem itt adminisztratív feladatok is vannak, tehát azért ez egészségügyi alkalmassági vizsgálat rendelkezni kell. Igen. Jó, akkor mindesetre gondolkodunk és megpróbáljuk összeterelni ezt a folyamatot. Megrendeltük az útjelzőtáblákat, lecserélésre kerülnek nagyon sok útjelzőtáblák. Ez egy 628 000 forintos tétel lesz, de elsőbségadás táblák, sebességkorlátozó táblák, mindazok, amik már itt a faluhelyen vagy falun belül rossz állapotban vannak, azokat nagyon bízok benne, egy hónapon belül cserélni tudjuk, tehát most már megrendeltük ezeket a táblákat. Szeretném tájékoztatni a testületet, hogy ugye, amiről beszéltünk, hogy drogprevenciós előadást kért a testület, hogy szervezzük meg. Zaher Gábor doktor úrral sikerült megállapodnunk, április 25-én délután 17 órakor fog a művelődési állam termében egy előadást tartani. Már a most megjelenő újságban, mert megérkeztek az újságok, már bele fogjuk tenni pótlapban a meghívót már most, természetesen Facebookon, honlapon, mindenhol terjeszteni fogjuk, illetve megkeressük az iskolát. Megkeressük az iskolát, hogy délután 5 órakor, ha minél több felső tagozatos gyerek szülőkkel érkezzen. Biztos, hogy nagyon érdekes előadást fogunk doktor úrtól látni. Én javaslom, időben ez mekkora volument vállalta? Nem szabott meg volument, azt mondta, hogy az esti órákban így állapodtunk meg, hogy akkor 5 órakor kezdődjön. Ő laptopot hoz, tőlünk kivetítőt, meg projektort kér. Én úgy gondolom, hogy addig, amíg ő kérdéseket kap, vagy addig, ameddig értelmes beszélgetés folyik, addig ő itt lesz, illetve hát elmondja nekünk mindazt, amit ő fontosnak gondol a drogprevencióval kapcsolatban. És akkor ebből már elő is hoztam, hogy akkor a nagyrédei hírlevél, a márciusi szám megérkezett a mai napon, ezt a hétvégén elkezdik a kollégák kihordani, és akkor ebben már a különböző rendezvények meghívói is benne vannak. Nőnapi rendezvény, március 15-i rendezvény. A Zaher Gábort külön portlapon tesszük bele, és jövő héten még tájékoztatom a testületet, hogy március 6-án a Mátra Jövőjéért Turisztikai Egyesület Nagyrédén tartja az évadnyitó közgyűlését. Itt a hivatalban indul a rendezvény. Innen megyünk a Saliot birtokra, majd a Bormúzeumban, Bornamutató teremben, és ott lesz egy közgyűlés. A képviselőtestületet, akit ott nagyon szívesen látjuk, és vegyetek részt a ülésen, mert szerintem érdekes lesz, és biztos, hogy fontos megjelenés, ugyanis és ebben megint kérek együtt gondolkodás a testülettől, fog megjelenni ennek a Turisztikai Egyesületnek egy prospektus a kiadványa, ahol Nagyréde is szerepel, 3 hasában, és ebben a 3 hasában nekünk kell majd megmondanunk, hogy kit szeretnénk turisztikailag promótálni. Majd ebben még gondolkodjunk, vagy javaslatokat várunk. Van-e észrevétel, kérdés a testület részéről más, amit szeretnétek egyébben? Az egyébben. Képviselő?
Azt szeretném meg, hogy látjuk itt ezeket a vizes embereket, itt mozognak a faluba, és túlják föl itt a utakat, útszéleket. Itt például a Hatkári úton ott van 3 vagy 4 olyan áruk, hogy már aki ott lakott kocsival belement, aztán már meg is sérült neki a kocsi oldala. És azt is hallottam, hogy polgármester asszony kereste már vízműveseket ugye ezzel kapcsolatban. De nem csak ebből van szó, hanem még akár a Durándában is, vagy a falu több helyén, hogy miatt tervük ezekkel a nagy gödrökkel, mert a lakosok többen jelezték ezt, hogy az, hogy én úgy gondolnám ő részükről, hogy betemetik földet, az lesüllyed, megint föld, megint lesüllyed, és majd csak a végén valamikor a nyáron le lesz aszfaltozva, én úgy gondolnám, de azt a földet sem viszik ki oda, tehát nagy gödör marad, lesüllyed, nagy gödör marad és balesetveszélyes bármelyik faluban, ahol ezt megcsinálták. És nem, mert hallottam, mert szóltak többször többek, és azt mondták, hogy nincs emberük. Most arra nincs ember, hogy össze vagy vissza dobálják a földet, de arra van ember, hogy mikor föl kell venni az utat, meg a út szélét, akkor azt meg tudják csinálni. Ez az egyik. A másik a táblával kapcsolatban, hogy kellett volna még kiegészítő táblákat is, ezt a útpatkás, a megállni tilosnál például nem, amit a Gyulával beszéltünk, nem csak itt erre gondolok, hanem például a Horvátkert Zrínyin, ahol megállni tilos távol van, most nem a út szélén áll meg, hanem az útpatkán, és akkor a rendőr oda megy, nem tudja megbüntetni, mert az csak az út teste vonatkozik az a tábla. Tehát ezeket a kis táblákat, amit írja a kis nézet, azt kellett volna még egy pár darabot rendelni, és akkor kitenni, és utána a rendőr meg elindul. Saját úton. Csak a végén, csak a végén. Nem tudjuk kitenni ezt a podcastokat. Nem, mert utána Gyulával abban maradtuk aztán, hogy ugye a zöld területre csak nem lehet állni, de szerintem a múltkor ülésen mondtad, hogy majd oda lesz, oszlopokon lesznek kerítés, hogy akkor nem csak azért, hogy ne álljanak oda, de elsősorban az is, meg díszek is, meg világtartóban. A legkülönfélébb árak vannak, a Városszépítő Kft-től hoztuk eddig is a bútorokat, utcabútorokat, nekik a katalógusát néztem, és le is kértem egy új ajánlatot már ezekre is, hogy oszlopokra. Különféle megoldás van, tehát hogy egy oszlop, vagy összekötve oszlopok, vagy ilyen kerítésszerűen megoldani, nagyon sokfajta verzió van. Nem mondom, hogy nagyon olcsó, de érdemes, az iskola elé mindenképpen érdemes, de azt testületülés után, ha gondoljátok, meg is tudom mutatni a interneten, hogy milyen típusok vannak, vagy átküldöm nektek a linket, hogy nézzük meg, hogy melyiket kellene megrendelni, vagy hogy csináljuk. Mert most úgyis betalozni fogunk, tehát ha elkezdjük a útjelzőtáblákat pótolni, van egy csomó olyan utcánk, ahol maga az oszlop sincs meg, mert az évek hosszú sor alatt eltűnt, tehát oszlopokat is rendelnünk kellett. Azt mondja, hogy... Igen, azt látom. Nem is tudom mennyit, de sokat. Oszlopot, 10 darab oszlopot kellett még rendelni, úgyhogy bent van 3 vagy 4 itt az udvaron, amit már behordtunk. Tehát valami oknál fogva kifordítják a helyéről, és utána ott hagyják. Tehát lesz betonozás mindenképpen, és akkor lenne érdemes az iskola előtt, akkor tényleg megcsinálni ez a tavaszon meg kell, hogy legyen. Hát április-májusban. Más? Csaba? Egyébként vannak ezek a betonidumok, amiket ki lehetne szintén rakni odakint, és virágot lehetne belőlőtetni, ami szép is lenne, ha nem is oszlopokat. Tehát olyasmit, igen, amiben lehet beleültetni akár virágot is, szép is lenne, még nem tudna végette bemenni, és kezelhetők lenne mondjuk fűnyírás szempontjából is. Tehát az is... A nehézség, hogy ott vannak? Az nem. Tehát az, hogyha most egy kerítés vagy bármi olyasmit teszel oda, igen. Az körülményesen, mert az csak kaszával tudsz közülötte működni. De mondjuk, hogyha mert vannak ezek a ilyen betonkaspószerű történetek, és hogyha egy olyasmi valami le lenne pakolva az iskola előtt csak, ami nem rondítaná megint a faluképet, és lehetne bele virágot ültetni, azt viszont mellette csak simán le tudod vágni, mert az beton. De akkor azt is úgy kéne megcsinálni, mert ennek a kerítéses megoldásnak
egy olyan szerepe is lenne, hogy a gyerekek ne rohangálhassanak. Mindjárt keresztül. Hát az ugyanúgy átfoglalta. És ha azt mondom, hogy ha már egy virágláda, ugye Juhász Andris tavaly csinált ezeket a kisebb virágládákat nekünk, 6 darab van szabadon, amiket még nem is állítottunk be tavaly, mert ugye az volt az ajándékladó. És mondjuk összekötni egy valami, nem tudom mivel, hogy ne mászkáljanak át. Mert akkor egy típusú virágládák lennének itt a főúton, hogy itt van a hivatal előtt a 2 nagy, még kerül a 2 kicsi, és akkor még... Mert az még mutatós is lenne, tehát szerintem a képet növelni. Viszont visszatérve a korlátra, nézd meg az Arany Jánost. Oszlopostól törik kifele. Tehát, hogy gyerek átszalad, nem szalad, mondja csak, hogy nem befolyásolja. Átugrik rajta, átokostól eltörjük. Itt azért ez csak frekventált helye van, de meg majd lesz kamera, tudod? legalább a kamera. És egy ilyen favirágládát mire helyezhetünk rá, mert ugye itt betonon van a hivatal előtt. Azt lehet egy árulapra, és akkor nem rohad, nem veszi fel ugye a vizet. Így van. Tehát azt lehet kezelni. Beton kockára? Akár egy árulapra. De hát ez egy kisebb, egy 20-20, csak hogy a lába köböl legyen. És ha teleültetjük virággal, akkor talán nem viszik el, mert ugye itt a kisbolt előtt azért tapasztaltuk, hogy hónapokig elmozgatták, de most már megszoktuk, már nem mozgatják. Megszokják most már. Igen, de elején mozgatták. Tehát... Nem hagyja szemüket. Egyébként a másik oldalra kellene még valamit kezdeni, mert ott meg már lassan megvesznek az állnak. Mert ugyanúgy megállnak, tehát megáll a virág lába után, mellett, nem mellett is, meg utána is. Természetesen megáll a szembejövő, mert ő onnan jön, és akkor ott lenni. És így van, és akkor ott van, hogy busz meg Jostik már nem csapták. Jött traktorra befele, füvet nyílt. Én lassítottam, hogy be tudjam kanyarodni erre a vetőfült fele. És mellette a román meg van interjúvertést. Tehát ott, hogyha valami ott áll, lesz szarját. Lehet, hogy oda is oszlopot kellene. De már lassan minden jön. Így van. Igen, de egyébként tényleg annyira ki is járják, és saras, és nem folyik le a víz az árokba, és állott az a rettenetes víz, romlik az útnak az állapota, mert betapossák, persze. Betapossák, tehát ez tényleg óriási gond. Most már azt sem mondanám, hogy nincs elég parkoló a főúton, mert szerintem van, de mégse elég, úgy tűnik. Laci? Egyetlen egy dolgot szeretném volna kérdezni, állandó veszőparipán. Döntöttünk a 2 utcáról, viszont mindent a reális ütemezése. Az idénre tervezett további útfelújításnak még. A Diófa utca, Például. együtt a Rákóczi utcával, tehát a Rákóczi útra megnyertük a pályázatot, nem közbeszerzés köteles, most már a Lázár miniszter úr által vezetett minisztérium is, építésügyi minisztérium is rábólintott, nincs akadálya annak, hogy a támogatási szerződést megkötessen. Ha megköttetjük a támogatási szerződést, akkor a pénz is érkezik, mert a számla meg van nyitva az államkincstárnál. Én azt gondolom, hogy ezt a kettőt kellene egybe vennünk, tehát amikor a Rákóczira felvonul majd a kivitelező, akkor egybe a Diófával is. Illetve a Móricz közt nem szabad elfelejteni, akár ezzel is össze lehet kötni, addig rendeződik a tulajdonviszonya. Igen. Tehát ezért gondolom, hogy mindenképpen 2 ütemben fogunk menni az idén nyár. Én azért bízok benne, hogy nyárig minden lebonyolódik. És akkor a vállalkozónak értelme van felvonulnia. Mert a Rákóczi magával is azért közel 900 méter, azért az munka. Az bárki nyeri meg, az munka. A Diófa utca szintén, mert hosszú, 240 méter hosszon akarjuk az aszfaltot rátenni, az sem egy olcsó, tehát megéri a kivitelezőnek felvonulnia ezzel, meg hát a Móricz köz meg itt marad nekünk kicsinek. Tehát 2 ütemben fog. Annyi, hogy a Diófában helyreállt egyébként a rend, ami miatt igen, a csatorna. Visszament a kivitelező rendbe tette, ami érdekes, hogy egy csatorna fedelet, ami már régen is ott volt, előkerített a földmunkánk során, ő elterítette azt a földet, ami ott maradt, de a csatorna fedél kb. Ilyen távolsággal az így kedvezett szint alatt van. Tehát ott, amihez ugye nem tud hozzányúlni majd az útkivitelező, tehát vagy ahhoz kell visszaszednie,
vagy ha van arra valamilyen módon lehetőség, akkor a csatornafedelet kell emelni, ahol az utca közepén meg nagyon fönt van, ott pedig le kell süllyeszteni Deme Balázs előtt. És ugye azért is jó, hogy a diófa egy kicsit második ütemben tud csak menni, mert nehogy úgy járjunk, mint a Kertajánál jártunk, hogy az aszfalt, miután még mozgott a föld a csatorna kialakítása után, ráaszfaltoztam. és hogy ott egy kis szakasz leszakadt, amit most jobbítanak ki majd a kivitelező, jön vissza a garanciális munkába, de hogy talán ezzel időt adunk egy kicsit a Diófa utcának, hogy ülepedjen a föld a helyére, hogy nem mozogjon utána annyira, mert meg fog süllyedni ugyanúgy. biztosan, hát most visszatette, megmozgatta a földet, visszatette, az ott a összég fog esni. is szerintem probléma van, az nem lesz egy egyszerű. Nem, az egy nagyon rossz munka lesz a Diófa, nagyon rossz munka lesz. Már a kivitelezőnek. Meg hogy utána azért legyen, tehát azt kellene elérni, hogy mindenki elégedett legyen a végén. Ha már ennyi pénzbe kerül. A végén, esetleg a végén. A iskolának, amit megszavaztunk, magas ágyások, Itt azokat vannak. mikor fogjuk? Most már lassan bármikor. Az iskolában felveszik a kapcsolatot? Igen, az újságban már megjelent, tehát ők tudni fogják, hogy mindenki tudni fogja, hogy megvannak a magaságyások. Mire a tavasz? Itt a tavasz most már. Én azt gondolom, hogy igazgatóasszonnyal kell egyeztetni, hogy akkor ezt az önkormányzat szívesen átadná, illetve ugye úgy rendeltük, hogy 8 megy az iskolába, a gondozási központba is jut egy, mert ugye oda is kértünk egy magaságyást, hogy az idősek is tudjanak egy kicsit zöldségeskedni. Tehát itt vannak a magaságyások. Ja, akkor vegyék fel a kapcsolatot. Igen, megkérem a képviselőtestületet, hogy vegyétek fel a kapcsolatot, és akkor hát adjuk oda az ajándékot. Megígértük, megvettük, itt van, adjuk oda, és csinálják. Itt a tavasz. Hadd játszanak vele egy kicsit a fiatalok. Igen, ezt köszönöm. Ha más kérdés, egyszer már, ahogy mondtam, ezt a temetőkerítéses dolgot, azóta újra több megkeresés érkezett, hogy ezek a illegális átjárók, ezeket hogy lehetne megszüntetni, mert most már egyre több helyen születnek, és most már oda fordult a dolog, hogy még lépcső is van. Igen, én is voltam két lány. Visszakorunk és úgy. És a bokor az meg egyre fogy. Igen. Voltam kint, megnéztem, és az az igazság, hogy én lassan eljutok odáig, hogy úgy, mint más településen rendes kerítéssel kellene ezt bekeríteni. Ott azt akartam mondani, hogy itt most a megoldás, ez egy ilyen nagy kérdés, hogy mi legyen a megoldás. Igen. Mert attól megmaradhat az orgonabokor, tehát a kerítést el lehet úgy helyezni, hogy az orgonabokor is megmarad. Csak a nyílás a problémása. Vagy kívül úgy mondjuk. De ugyanakkor azt tudni, hogy azok, akik kialakították ott a kis bejárókat, azok azért alakították ki vélhetően, hogy ne kelljen körbe menniük a nagy kapuig. Tehát maguknak könnyebb a bejárása. Csak hogy mondjuk a kerítést azért megbontani, mert igen. És valószínűleg nem fiatalok alakították igen. ki. Én kettőt tudok, hogy kialakítottak, de már nem így. Ezzel csak tudod, az a baj, Lackó, hogy egy ilyen, azért a temetőbe azért menjek már be a kapun, és tiszteljem már meg a temetőnek a rendjét ezzel. Abszolút. Szóval én van alakítva és normálisan meg van csinálva ráadásul. Hát igen. Meg a vizet is onnan tud élni. Így van. Tehát ha már a feltételeket vissza... Szóval azoknak, akiknek ez szúrja a szemét, azokkal maximálisan egyet tudok érteni. Tudunk árajánlatot kérni egy kerítés kialakításra. De csak itt ez a felső részével van. De csak szólok, hogy alul is van, tehát a Patai út végéig terjedőleg. Ez rettentő sok méter. Igen, azt szoktam mondani, hogy ez borzasztó sok. Rettenetes. Nagyon sok. És akkor, ha már kerítünk, akkor már a hátsó bejáratnál, ami mindig probléma, hogy ugye ott, ahol a kukás autó bejár, akkor ott is be kellene fejezni a kerítést. Első körben lehet, hogy lehetne kirakni egy táblát, figyelemfelhívás. Mondjuk ez nem címén, hogy a temetőrendét tartsuk tiszteletbe, és próbálj már belenni a nagykapun. Utána lehet, hogy ez a tábla is eltűnik, vagy nem tudom.
Egy táblós ír mindenféleképpen. Én szeretném. Annyit hátrán. Amit én szeretnék jelezni én jegyző felé, hogy a műszaki ügyintézők vegye át prioritásba az árpoknak a ellenőrzését. Nagyon sok belterületi árok van a házak előtt, óriási sank van. Köszönöm szépen, hogy mindenki rakja rendet a saját portálja előtt, ha lehetséges. Van-e még esetleg? Múltkor beszéltünk egy csomagpont létesítéssel faluban. Én ennek utána jártam. Majd adnék egy linket, mert megpróbáltam én, de miután település kell, hogy regisztráljon, hivatalosan önkormányzati jegyzővel valakinek kell majd. Egyelőre a paketa az, ami jó hozzá. Mi már diktálja most, vagy? Nyugodtan. Paketa.hu és történel Z box regisztráció. Jó, ezt küldek nekem. Inkább ezzel mondom, átküldöm majd ezt jó, de itt tudtok hivatalosan, mint önkormányzat. Megnézhetjük közösen is valamikor. Én meg is nézem. Úgy jövünk be, és akkor úgy van. Csak be kell regisztrálni, és akkor utána majd kb. Ilyen fényképet kell, el kell dönteni, hogy azt szeretnénk, és azt a fényképet fájlként hozzá kell csatolni. Ezt elindítottuk 22 év végén, akkor ide a hivatal sarkára gondoltunk. A kérdés az, hogy oda háromot tudunk vinni. Meggondolom, hogy internet is kell, tehát igen, ennek ilyen biztos. És ide, vagy lehet wifi is. Lehet az oldalra. Itt a de ez az oldal talán azért lenne szerencsés, mert itt beton van. Igen. Tehát nem a sárba kell belecsampolni, Akkor azt kellene kialakítani, hogy eleve aljára. És itt van szabad wifi pontunk, ide nekünk fel van szerelve a szabad wifi pont. Hozzá lehet bőbelezni a falhoz és a szekrényt, És ebből vannak egész kicsi is pont a belső wall mögött, akár itt a falnak a túloldalán. Tehát tényleg csak egy 3 méteres pak is elég, abban van vagy 30 darab fiúk, úgyhogy szerintem a falu bőven jó. Jó, hát szerintem holnap be is regisztrálunk, és akkor megpróbáljuk ezt a sarkot. Ezt gondolunk, csak... Mert itt tényleg wifi pont van, állam van, minden van. Parkolás, meg 10. A posta épületeihez nem rakhatunk semmit, ugye? Mert ott már annyi minden van. Oké. Én oda nem raknék már többet. Szerintem itt ez tökéletes. Itt az oldalunkban. Itt rögtön nem. Ha nekünk is Úgyis ő fogja megmondani. Egyébként rajta lesz, tehát az applikáció is bárki, ha egyszer megvalósul, az applikáció is megmutatja, hogy főút nem tudom, mely számít. Jó. És akkor a csomagküldés az, hogyha valaki küld, akkor hogy innen elviszik. Ez az egyik. A másik meg, hogy ő mennyire van benne a hálózatban maga a kép. Ja, hogy mennyi üzlet valamilyen szerzői kell? A paket elég az jó. A Fox Post még, tehát találjuk is biztos ilyen. Kezdjük el egyikkel, próbáljuk meg, hát aztán meglátjuk. Egyel indulunk. Mindenképpen. Egyel induljunk el. Mondom, valahol az összes, hogy egymásnak szóló végig. Van rá igény, mert nagyon sokan, hát annyiszor jön a csomagküldő kocsi a faluban, mindig van itt. Postások. Igen, ez még egy alternatív időszakot biztosít, hogyha valaki éppen nem tudja, mert munkában van, akkor felrakja 0-24-ig. És most már tényleg fel is egyszerű, mert okostelefon világában applikáció, fizetni tudsz rögtön, hozzáérintett, fel is adhatod, el is viszik. Nagyon sok, akik gyöngyösen rendezik. Hát csak és kontrakt. Karácsony előtt annyira le voltak terhelve, hogy az emadókot jász áramszállást tudtad rendelni legközelebb. Na, azért. Akkor elhozott a világváros. Akkor ha további kérdés észrevétel, akkor az ülést lezárom. Köszönöm szépen a részvételt. Biztos, hogy akkor a szépen.